Sziasztok! Engem Galambos X-nek hívnak, a játékos nevemem, és most hogy is hívják, valami pályát fogunk átvinni, az a címe, hogy a sziget. Elvileg az volt a leírásban, hogy túl kell érni. Na akkor nézzük is. Hát ez varázspalack, az minek? Fák, jó. Ezek még jól jöhetnek. Gyorsan fel is pakolom őket. Nézzük. Úrni. Fákját azt a másodikra. Hát, palack az. Hát, ez minek? Kidobálom őket, ezt nem kell. Kár, hogy innen nem lehet kiszedni semmit. Na. Akkor mehetünk? Mehet át. De sötét van itt, te. Ö, Láttok itt szigetet? Különben. De nem is volt leírás. És akkor ez most mi? Nincs leírás, nem tudom, hogy mit kell csinálni. Jó, hát azt tudom, hogy túl kell élni, de utána mit? Ez a nagy kérdés. Szóval máskor írjatok valamit oda, hogy tájékoztassatok róla, vagy valamit. Na jó van. Ott a sziget. Hogy ezt nem vettem észre. Szóval azért van fákja. Hát, jó lassú lesz oda menni. Különben tetszik a skinem. Milyen jó, nem? Milyen jó. Jó van. Jaj, mire odaérek. Úristen, tele van pókokkal, szörnyekkel. Júj. Szóval az a neve, hogy a sziget. Oké. Tele van fákkal. Hát ez meg mi? Úristen. Úristen, te. Mennyi szörny. Creeper. Ne. Meg fog halni. Gyerünk. Ez az. Hú, te. Zombik. Hú, de utálom őket, te. Szóval ezeket gyorsan. Úgy. Aha. Ja, meg az a feladat, hogy kell csinálni mindjárt orvosom. Pillanat. Aha, értem. Szóval az a feladat, hogy kell csinálni egy házat, tele kell fákjázni, meg kellenek kőbaltát, kőásót, és mi ez? Nem tudom, ide miért akartak írni. Na mindegy. Na. Szóval egy házat kell építeni. Jó. Szerintem ennyi fa elég lesz. Nyírfa. Úgyni. Nem tudom hová rakjam. Vagy lerakom, ha szükségem lesz rá, de ha most kell, csinálok gyorsan egy botot csinálok, akkor csinálok egy baltát,
fabalta. Majd kell csinálni kőbaltát, vagy mit mondtak. Oké. Okay. Hoppá. Ah. A fényerőt ezt föl lehet állítani, nem? Így már mindjárt jobb azért. Ez már más fa, de mindegy. Remélem most jól hallotok, mert az előbbi videóban észrevehettétek, hogy távol vagyunk a mikrofontól. Hát, sajnáljuk, aztán most ezentúl így lesz. Terveztünk majd filmet is, ha meg lesznek rá az emberek. De szerintem biztos lesz film. Szóval kövess minket továbbra is. Na, gyorsan kiásom eztet. Csinálok házat, vagy valamit. Jó van, akkor is vagyok. Baltával ütöm a föl. Aha, itt már kő van. Akkor nem lesz nehéz dolgunk, ide épülünk. És akkor itt lesz egy valami bányaféleség, vagy valami. Gyorsan ezeket kiütöm. Különben a leírásban oda fogom írni az e-mail címet, hogy továbbra is arra küldjetek ilyen pályákat, vagy játékot, gammelt, bármit, amit kipróbálnánk. Beszélni se tudok, jól van. Na szóval továbbra is csinálhatjátok ezt, hogy így küldtök. Ezt is átalakítom. Ezt is. Jó van, akkor épüljünk. Valami szép. Hát nem vagyok az a nagy. Mégis nem szabták meg mekkora ház legyen, szóval ilyen, nem tudom, így valahogy ilyen ekkora lesz, nem lesz nagyobb. Szóval úgy terveztük a Kese 123-mal, hogy csinálni fogunk filmet is. Csak hát oda ember is kell, szóval írhat Facebookon, vagy bárhol, majd az elérhetőségeinket nem fogjátok találni a leírásban, szóval írhattok, hogy te akartok szerepelni, vagy bármit, és akkor, és ahogy elmondta az első vagy a második videóban a Kese 123, hogy ne úgy írjatok ránk, hogy szia, mi benne akarunk lenni a videóban, mert így már írtak, és mi meg ugye nem fogadtuk el. Hát azért kicsit, hát hogy mondjam, van most mindegy. Na szóval írhattok, e-mailben is írhattok, hát jobb hogyha e-mailben írtok, szóval hát azt mindig megnézzük. Ez tele van kővel itt alul. Szerintem ez nem volt letesztelve ez a pálya, vagy nem tudom. Jó. Akkor hol van az a barkács asztal? Hogyan is kell csinálni azt a... Várjál. Ja, megvan. Ja, így. Ennyi. Csontot most nem kell. És akkor gyorsan meg lesz. Már nem szabták meg mekkora házat kell